Megnyitottam. De olvassa a karocsi. Nem hiszem. Kértem, uram, akartam, hogy is leásítem a hisz. Megy? Nem megy. Csinálj, semmit tudom. Dai, là che deve venire. Allora, ragazzi. Ide dai come. Hallod? Na, Nekem nincs. még most is fel. A puciban a szolgálisten ki volt a Mennyi? vezetője. Szia nagypa! Szervuszat! Hol? Hogy így? Mit csinál? Hát itt a olvasgatok. Felteszed neked is egy tanulós kérdés, válaszolsz erre miatt. A 100 éves háborúban annyi vita. Elhelyett. Mit csinálsz? Nem töltesz nekem szukvizet? Jaj, nem szukvíz! Ami van? Ez borvíz! Balanszolod Szécsin Amsteres poárra! Addig olvasom az igét, miképpen kezdem be. Most! Hát ez nem bírja! És mesélj valami jót, gyermekem! Hallod, te? Hallom! Csajomat levitte valami. Ága, menjünk, csak valami jó jutott a kisokat. Lefaraszom malacét! Haladni nem? Minek hívja? Engem? Tényleg, hogy hívják, mondod meg a izét? Ne zavartasd, ezt leveszem a szó. Most báteszem kiprésétálni mit. Ilyen. Ez. Akkor Csak meg ez mi a bokfasz? ez. Hogy beszélsz, hát az Allah, a proféta kinyilatkoztatta. Tudod, hogy a katolikusoknál az a izé, ez a színes. Ja, ez a nyeretlás. Nem azok a sok időbban, igaz? Jó. Ezt elkahajsuk. És mesélj még valamit, unokó. Neki a rándos hogy tengeren voltunk egész nap az se. Jó. Aztán mentünk játszékni szilveszteren. Jó. Én nem akarom elmondani, de szerléken a jók összefuttak meg. Megégsz a 2000 szomszédban. Szegény. Jók összefuttak, jó! Mindent beszélj másról. Így áll még egy kicsi borvizet. Az előadtak a marában van murok és... Van még valami, és a nőt kell, hogy arrasz, fiam. Tudod, én mondom. Mondok semmit, életelem. Mondd valamit a nőkről. Mit mondjak ember, a francba már ez egész. Ezt nézd. Édes azt mondom, meganyad, és akkor a kurva volt. Makkora te! Ja, mint a svájci bika. Mocsog pitang. Jaj, Allah! Jó. Isten! Hol vetted ezt a jó csillogós Az napot? angyalka hozta. Bélyet öröttenett az ajtón, megfordult 3 alaplépésben a nyakába akasztott, azt mondta, viselhet, amíg élsz. És én viselem.